a vágány mellett vigyázzanak. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy június 20-ától augusztus végig a G43-as vonatok Kőbánya Kispest helyett Budapest Kelenföldről indulnak és odaérkeznek. A kimaradó szakaszon a BKK járataival utazhatnak. Bővebb információ a mávcsoport.hu per déli körvasút oldalon található. G43-as gyorsított személyvonat érkezik Székesfehérvár felől a 8. vágányra. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy június 20-ától augusztus végig a G43-as vonatok Kőbánya Kispest helyett Budapest Kelenföldről indulnak és odaérkeznek. A kimaradó szakaszon a BKK járataival utazhatnak. Bővebb információ a mávcsoport.hu per déli körvasút